Na sziasztok, kacok, itt is vagyunk, bro, ballon. Ez volt a legszebb gamingem az egész játékban. És itt nagyon nagy szerencsém volt a kolttal, mert nem lőtte be. Nekem ez akkora szerencse volt, hogy csak na, mert ha nem, egy csomó mínuszkupát kaptam volna. Na, passzolj, passz! Ez mi volt? Jó!